Kezdésnél csak 3 méter. Hé, Anna! Sarok! Erőli. Haza! Gyere! Tovább! Előjön! Haza! Gyerünk meg alszunk! Kicsit futni kell! Szombat eljön! Anna, befele ballát, figyelj! Ott állj meg! Bejjel! Orsi, bejjel! Ott nem jön el kezdve. Haza! Toljuk ki ilyet! Menjünk kicsit közelebb! Gyerünk! Az a mögé nem megy. Így van! Ugorja! Tol! Közel! Csapba! És megyünk! Gyere vissza, gyere! Kocogok, Orsi, gyere, ne maradj meg! Yes. Jövök felé, hagyjuk! Túloldal! Egy marad, jön! Csinálj! Gyere! Gyere, itt van Hanna mögötted! És passz! Jön! Gyere felé! Gyere! Orsi labdavesztéssel jövök visszafele, kocogok, még akkor is, hogyha nem bírom, kocogok visszafele. Gyerünk, tolódik, nem kell kirohanni. Megy befele, jön át, gyere, jön át. Megyek befele, ne jön! Anna, hazállj, kap belé! Még egy kocsi. Gyere! Hallát! Ne bánj! Előny volt! Figyelj! Szép! Szólt az univerzumnak! Anna! Jó volt, kellett! Ne fusson be! Ne gyere ki benni, én is láttam a lapot! Gyere felé! Mind a kettő! Itt passzoltak! Elféljünk! Egy előtt a 2 perc! Valaki marad! Marad! Maradj ott! Menj közel! Ne menj ki vele! És megelőzni! Gyönyörű, az az Orsi! Gyönyörű!
És zárd be oda, hagy! Húsz szél! Gyere most, itt a passz és itt a Hanna! Ide, add be! Jöjjön! Faltot húzzunk rá, szóval menjen. Odd be! Hagy, menjen oda! Oda, az! Indulj be, Orsi! Ott a hajny! Tolom lövöm, erősen! Mehetsz följebb hajny! Föld! És oda! Tolom lövöm! Hosszúra érkezik! Berni, még egy kicsit így! Gyors! Így van! Annyi, maradj gyors, indul a keresztbe! Kanyarodik oda fölhagyni, kanyarodik oda! Lesz! Itt! Maradj! Nem kell jönni! Gyere, előzd meg, ha tudod! Gyere vissza, gyerünk, nem nézegetünk! Úgy van, csak a bal! És kifele! Nem! Gyere ott, csinálj! Csak a bal, nem! Gyors! Gyerünk, és indulja meg! Gyere, Berni vagy, gyere! Hova jövök, Han? Oda befele! Befele? Megint nincs ember, hozzá! Megint! Most indulj el! Hogy a szélén a csillag? Haza! Már játék! Játék! Gyönyörű! Fal! Igen! Játék! Szép! Haza! Húsz szép! Okos! Nem vagy! Szépen! Játsz! Zorsi, gyere majd! Maradjunk itt! Figyelj! Elfordul! Itt a balra! És jövök vissza! Segíts vissza! Csilla, segíts neki! Segíts szemben! Visszateszi, figyelj! Nyomjuk el onnan! Gyerünk! Toljad, ne bánj! Följön, vagy, följön! Ne bánj! Ne bánj! Gyere, segíts vissza, zárd vissza! Csak jobb láb! Csak jobb láb! Csak jobb láb! Csak jobb láb! Piszkál! Lefele! Bal közelebb! Indulj! Engedd magad elő! Szép! Úgy kell oda menni, menni számolni. Menjünk följebb, lányok, mert számolni fog. Gyere, Hanna, kijebb! Haza! Lara! Gyere rá! Nehogy ne jön fog, ne te fog! Ennyi, hát játszunk! Bassz ide-vissza! Hanna, marad! Gyere! Szép! Szögleg! Egyedül ne hagyd, Csilla, gyere akkor hátrá! Megyek befele! És jön ide! Gyere, jön ide! Hosszú neki! És katszony! Egész mélyen. Ha jön ki veled, akkor lép oda! Gyere felé! Jövök felé! És gyere! Haza! És megyek mögé! Haza!
gyere, labda mögé, Csilla, gyere! Gyere, Csilla! Gyere, szép! Gyerünk, följebb, ne seggeljünk! Figyelj, ívelés, csak ívelés! Vedd le, és megyek! Passz! Fuss szép! És vidd el! Megvisz! Szép! És a hosszú passz! Igen, hosszúra! Gyönyörű, és a gól! Nem baj! Fordulj meg, maradjon! Hanna, befele, közepére! Nem előzd meg! Azt meg! Szép! Mehet tovább! Beszéljük! Figyelj, embert keressek! Gyere, Hanna! És indul! Hanna, marad! Igen! Jó passz! És lövök! Nem baj! Hanna, gyere egy picit! Ne te fog! Menj nyugodtan! Kérjük el játszani! Pont! Mehetsz följebb! Csak annyit, amennyit kell! Passz! És lövöm és jövök vissza! Orsi, gyere vissza! Hallod? Ha itt marad, egyedül maradjon! Csak annyi, hogy legyen mindenki, aki visszafelé lép. Amúgy meg le kell játszani az emberek. Szép? Okos volt. Gyerünk, csajok! Ne rohad! Ne rohad! Hollát, tolja, egyenes, ízelő! Gyere vissza, labda! Ors! Rab! Hollát! Figyelj! Úgy van, két. Mehet, Orsi, mehet. Itt az Orsi. Legyen visszalép. Gyönyörű. És játék. Lépek visszafelé. És vissza. És a bals. 10. Hagyj, gyere, drága, gyere. Meg volt rajzolva. Figyelj, tolja! Nem megy ki, ott megáll, 15 méteren, nem kell kirohanni. Tolja, gyere befele! Odáig, ott jó, ne menj közel! Valahogy ívelő. Nem baj, jó! Egy följebb, egy! Legyen visszalépő, meg megyek előre a labdáig. Magad, szép, könyörű, nem olyan. Hosszú, hely! Az az okos, csak szép lassan. Lassan, hátjára. És megyek felé, megyek vissza, zár. Ne öltünk, csak a felé. Csak a labda, oda nem megy be, Orsi, magad mögé nem passzol. Maradjon, legyen, csak a passzol. Maradod, és halad el. Told be középre, igen. Nem baj, bravo. Megyek följebb. Ott van kicsit. És bum. Szép, gyere! Azaz, fordulj meg, labda felé, Csilla befele. Most megyek felé. Annyi elég, ne fuss neki. Igen. Abból lépjük. És megyek befele, nem őt nézem, Orsi. És most lépek majd. Ballár, csak balcsel. Csak balra. Azaz, arra tolhatja. És tolom ki ilyen. Bravo. Figyelj, majd Orsi. Figyelj. Igen, közelebb lép. Bal. Szép, följebb. Mozdulj a labda felé. Gyönyörű. Segítek, felé lépek, azaz Csilla. Meleg, és el, haza. Passz. Szemlélőt fel, gyönyörű. Gyere, Orsi. Megyek be, Orsi, nem fölgyak, menj be fel. Játsz,
Eltemelése van, gyerünk, passz, indul, kocol, indulj el. Hogy is jól vagy. Igen, ne húzd magadra, így van. Lépjél felé. Igen, Vissza, hátul. és el. Úgy van. Megyek közelebb, Csilla, közelebb. Ne megy el, megyek. Ó, gyere, középen. Éljünk vissza. Hosszú! Csere van! Menni, gyere. Mondjuk a labdát, univerzum. Gyerünk! Szívja magát! Ne az órát, mert focizzál, jól csinálod, gyerünk! Játékban! Passz, gyerünk! Mozog elő, hogy tudjon passzolni. Visszateszünk, tegyél vissza! És Sőde! Úgy van. elindul, Orsi, te neked kellene kanyarodni! És Berni keresztbe indul! Azt! És bum! Okos, kellett! Menjél, Berni, hosszú sarok, próbáld meg. Felé lépek, gyere Berni, felé! Azt! Bravo, Inde! Szép volt, Csimész! Gyerünk, nincs vége, fordul! És megyünk. Jön tovább, azt elvilegben megöntő! Úgy van. És visszamegy, pont belül! Segít hát! Passz! Váltsál. És vége! Megyek be fel a Porsi marad, utolsóra! Porsi marad! Tisztán, ott még le. Visszaveszi! Úgy van. Haza! Hallám ő is! Nem ötje! Jöjjön! Sarok lesz. Figyelj, hogy kikanyarodni! Oda ne menj ki! Figyelj, ne lépj ki a halnak, csak a passzal! Hajni. Várjon! Figyelj! Orsi, tiéd a jobb tér! Egy elé, aki fut. Tart. Támad, toljak tovább! Szép! Gyönyörű volt, Orsi! Húzzunk egy faltot. Szombathelynek. Kérj el! Itt a Vilma! Gyorsan, hadd menjek! Széle, Hanna! Gyönyörű, és vissza! Ott a Berni. Nem baj! Gyere hátrá! Tolas. Nem megy el ott! Lassíts le. Úgy van. Vissza, tovább, gyerünk! Gyönyörű! Vissza. Szép! Orsi, gyere, nagyszerű, gyere! Berni, gyere, te is, hagyj játszanak! Nagyszerű volt. Gyönyörű volt, ne menj! Jövök befele! Csilla befele! Most megyek át! Megyek vele! Ne fordulj el! Jobb láb! Csel van, ne fordulj el! Ne fordulj el! Fordj kifele! Ott nem megyek! És fordulj! Passz! És! Annak tudod akkor! Ne menj! Nem baj, hátrál! Lassít! Tolas. Hallás! És viszi el! Tart. Közel maradjon! Túl oda tér! Befele csak a felé!
Mögötte le, gyere! Mögötte legyél, Hanna, nem mellette, mögötte le. Jobb láb csak! Megint hiányzik egy gól. 5 van. Most már